Egy rövid szünet után újra itt vagyunk Vince Kriszta kolléganőmmel, és akkor folytatjuk tovább az imént abba hagyott témát az ISO 9001 várható új kiadásáról. Welcome to the QFD Group podcast, your go-to source for the latest updates and insights in the automotive industry. Your competence is our mission. Amit még én kiolvastam ugye ebből a DIS szabványból, illetve a különböző konferenciákon is hallottunk, beszéltünk a kollégákkal, hogy az a fajta megközelítés, ami az autóiparban, az IATF-ben alapvetés, hogy előzzük meg a hibákat, és ne megtaláljuk, és kijavítsuk, az még hangsúlyosabbá válik az ISO 9001-ben. Ezt hogy kell elképzelni? Így van. Én azt gondolom, hogy itt azért tegyünk arról is említést, hogy ugye mi autóipari szakemberek, azért ugye mi javarészt az IATF kiegészítő követelményei alapján mi már ezt egy magasabb szinten műveljük, akár napi szinten is. Mindegy, hogy a kockázatoknak az értékeléséről beszélünk, vagy a vezetőségnek a felelősségéről. Ezek az új szabványpontok, amik majd érkeznek, én azt gondolom, hogy azoknál a cégeknél, azoknál a szervezeteknél lesznek sokkal jobban kidomborítva, akik nem autóiparban dolgoznak. Hiszen ugye tudjuk, hogy a 9001 szabvány, ugye az nem autóipar specifikus, hanem ugye bármilyen terméket gyártó, vagy akár szolgáltatást végző cég is ugye tanúsíthatja magát ISO 9001-re, és ott azért a vezetőségnek a felelőssége ugye talán még ez sokkal hatványozottabb, hogy csak akkor fognak működni a folyamatok, hogyha ennek a vezetőség mögé áll. Úgyhogy ebben azért ezeknél a szervezeteknél bőven várjuk a változást, hogy ez majd a vezetői szinten hogy fog megjelenni. Hát egy kérdés, hogy mi kerül be a szabványba, és utána az egy másik kérdés, hogy ebben hogyan fogják alkalmazni. Hogyan tudják a magukévá tenni. Így van. Itt a kockázat elemzést, kockázatszemléletű megközelítést már említetted korábban is. Ez is ennek a kihangsúlyozása is egy nagy újdonság volt a 2015-ös szabvány kiadásban, és akkor, ha jól értem, ez még nagyobb hangsúlyt kap. Így van, hogyha már kockázat elemzésről beszélünk, akkor ugye itt is beszélhetünk arról a vonatkozásáról is, hogy kockázatokban ugye mindig negatív tényezőket vettünk eddig az elmúlt évek során, és ezeket kezeltük, ezekre hoztunk valamilyen intézkedést, megelőző intézkedéseket, hogyha jól csináltuk, és ugye ezek már nem is következtek be ebben az esetben. Viszont most a szabvány ugye ki fog térni, vagy legalábbis amit eddig a draft verzióból tudunk, ki fog térni arra is, hogy nem csak negatív tényezők befolyásolhatják a mi működésünket, a szervezetünk működését, hanem lehetnek akár pozitív elemek is, amik ugye nem kockázatként, hanem lehetőségként jelennek meg a szervezetünk életében. És most arra fog fókuszálni az új szabványunk, hogy ne csak a kockázatokkal, hanem a lehetőségekkel is foglalkozunk, és ezeket is elemezzük. Ugye jelenlegi tudásunk szerint a kockázatelemzések mellett lehetőségmátrixot is kell majd létrehoznunk, és ugye ez alapján is fejleszthetjük, és ugye hiszen tudjuk, hogy a folyamatos fejlesztés az pedig minden szervezetnek a mindennapi életének a részének kell, hogy legyen, és ez is egy olyan plusz elem lesz, ami ebben segít majd nekünk, hogy a szervezetünket továbbfejleszthessük. Ez azt jelenti igazából, hogy még nagyobb hangsúlyt kap, mint eddig, mert ugye eddig is volt szó arról a szabványos megfogalmazása a kockázatnak, hogy ez a bizonytalanság hatása, és abban is benne van az, hogy ez lehet pozitív, negatív. Igen, csak most egy kicsit jobban szétválasztásra fog ez kerülni, hogy mik azok, amik negatív tényezők, és mik azok, amik pozitív hatással lehetnek a szervezeti életünkre. Erre lehetett látni, illetve én láttam jó alkalmazási példát már a jelenlegi szabályozásoknak megfelelően is, amikor a külső-belső tényezők elemzésénél egy ilyen szabványos SWOT elemzést ki lehet hozni belőle. Ugye minden, ami
belső tényező is pozitív az erősség, ami negatív az a gyengeség, a külső tényező negatív az a veszély, a pozitív pedig a lehetőség. Tehát ezt egész jól meg lehetett csinálni az eddigi szabványkövetelmények alapján is, de akkor ez még hatványozottabban meg fog jelenni, hogyha jól értem, vagy még egyértelműbben. Meg ugye azért nem minden szervezet használta a SWOT elemzést. Tehát ugye a szabvány mindig azt mondja, hogy mit csináljunk, de azt soha nem határozza meg, hogy hogyan. És ugye így lehettek olyan, mondjuk úgy ilyen kis kibúvók az auditokon, hogyha mondjuk valaki nem a SWOT elemzést használta, akkor nem biztos, hogy meg tudta azt mutatni, hogy nekik milyen pozitív hatású lehetőségeik vannak a szervezetükben. Az tény, hogy jellemzően inkább olyan megvalósítási példákat szoktam látni, amikor inkább a negatív eseményeket, azoknak a hatásait, fellépési valószínűségét veszik figyelembe, és akkor ez alapján lesz valamilyen priorizálás, hogy akkor mivel foglalkozunk, mivel ne, és itt tényleg nem annyira jelennek meg a lehetőségek, vagy a pozitív kimenetű események. Ez így van. Ugye ennek majd a kivitelezéséről, ugye, ha már beszélünk itt az eszközökről, ugye én magam is nagyon kíváncsi vagyok, hogy a cégek ezeket majd hogyan fogják applikálni a saját szervezetükben, úgyhogy ezt majd meglátjuk, ez szerintem egy nagyon üdes színfoltja lesz majd ennek az új 9001-es szabványnak. Én kíváncsi vagyok rá, úgy nagyon várom már. Mondjuk így az eddig olvasottak alapján, meg amiket ugye a kollégákkal is beszéltünk, azért kétségbeesve nem vagyok, hogy nem fogjuk tudni megugrani ezeket a dolgokat. Én azt gondolom egyébként, hogy az autóiparban, maga a 9001-es szabványnak a változása, az olyan hatalmas, nagy léptékű változást nem fog hozni. Inkább azoknál a cégeknél lesz a kérdés, akik más tevékenységet végeznek, de ugyanúgy 9001 szerint tanúsítottak. Illetve még egy olyan dolog, ami már az előző szabványban is változott, de azóta viszont ilyen exponenciális fejlődésen ment keresztül nevezzük, nem általánosságban az üzleti élet, mert az nem, de az információtechnológia, az adatfeldolgozás, ugye megjelent az AI többek között. Ugye az előző szabványban volt egy olyan változás, hogy már nem dokumentumokról és feljegyzésekről beszéltünk, hanem pont a digitalizáció miatt dokumentált információról beszéltünk, és bármi lehetett a formája. Na most azóta gyakorlatilag olyan szinten felgyorsult ez a digitalizáció, ami bennem azért mindenképpen felveti azt a kérdést, hogy ennek hogyan ment utána a szabványalkotó. Így van, hát ugye itt is már a draft verzióból, tehát a jelenleg tudott információból, ugye ezt már látjuk, hogy egyértelműen vagy arra következtethetünk, hogy egyre inkább a papírmentességre fogják a cégeket irányítani, tehát sokkal nagyobb digitalizációt fognak elvárni a cégektől. Ugye ez valójában egyébként majd az auditálásnál is egy nagy kérdés lesz, hogy ugye amit eddig megszoktunk, hogy mondjuk papír alapon az auditoroknak ugye bizonyítékokat bemutatnak az egyes szervezetek, ugye hol lesz majd az az átmenet, hol lesz majd az a határ, hogy mit fogadhatunk el papíron, mit fogadhatunk el, mint digitális evidenciát egy adott szabványpontnak a teljesítésére. Ez szerintem megint egy nagyon-nagyon érdekes történet lesz. De egyértelműen például, hogyha példát szeretnék említeni, ugye majd a 9-es fejezetben, amikor a teljesítményértékelésről lesz szó, ott ugye egyértelműen azt írja le a draft szabványunk, hogy ott minél inkább ugye a KPI elemzéseknél a digitális adatokra kell, hogy szorítkozzunk, vagy minél inkább azokkal kell, hogy dolgozzunk együtt, és majd amikor az analíziseket is csináljuk, hogy egyre inkább majd a trendkövetések lesznek azok, amikre majd az auditorok is kíváncsiak lesznek, hogy milyen következtetéseket vonunk le belőle, ugye azokból milyen kockázatokat, lehetőségeket állapítunk meg, és azt hogyan fogjuk majd visszavezetni a szervezetünkben, és ugye megint visszaérünk arra a pontra, hogy hogyan fogjuk továbbfejleszteni ezáltal a saját folyamatainkat. Ez egy érdekes téma, erről az jutott eszembe, hogy nagyon-nagyon-nagyon régen még, amikor dolgoztam egy nagy német multinacionális cégnél, akkor ott az IT vezető
tartott egyszer egy előadást, ilyen információbiztonságról volt szó, meg archiválásról, és akkor ő mondta azt, ez 2002-ben volt valahogy így, 2002-2003 környékén, hogy a legdrágább dolog egy cégnél az adat. És ez 2002-2003-ban volt, és azóta mennyit fejlődtünk már. És még mennyivel hangsúlyosabbá vált, illetve a korábbi, ugye az egyel korábbi szabvány kiadás, az ISO 9001-nek az egyel korábbi szabvány kiadása, az még tényeken alapuló döntéshozatalról beszélt. Most ugye az utolsóban már adatelemzésként szerepel ez a szabványpont, és akkor így lépegetünk egyre közelebb ehhez, hogy tényleg teljesen adatvezérelt szervezetek legyenek, és a rendelkezésre állatokat felhasználjuk. Ami most még így eszembe jutott, hogy talán még arról nem beszéltünk, viszont ez is fontos része lesz majd az új módosított szabványnak, hogy ha már így az adatvezérlésről beszélünk, akkor egy kicsit a beszállítói oldalt is megjeleníti ugye majd a szabvány az új verziójában, hiszen ugye még azt nem említettük, hogy a folyamatos fejlesztések által ugye talán így az elmúlt időszakban nagyon elmentek a szervezetek abban, vagy abba az irányba, hogy amikor a döntéseket hozzuk, pláne arról, hogy milyen alkatrészeket szerzünk be, akkor nagyon az ár dönt minden egyes esetben. Tehát ez az árérzékenység, az ár alapú döntéshozatal, ez azért már nem csak az autóipari szervezeteknél, mondjuk az OEM-eknél jelenik meg, hanem más iparági vevőknél is. Most már egyre jobban körvonalazódik, hogy lehet, hogy olcsóbban meg tudjuk venni az alkatrészeket, de másik oldalon meg akár a reklamációkezeléseknél, akár az eszkalációs helyzeteknél sokkal több költséget fog vonzani magával, és ezáltal a szabvány egyre inkább abban az irányba próbálja majd meg a vezetőséget, illetve hogy a szervezetek vezető vagy menedzsmentjét irányítani, hogy az árérzékeny döntésekből inkább tolódjunk el a minőség felé, és minőség alapú döntéseket hozzunk. Mert hogy hosszú távon ez lesz a sokkal inkább kivitelezhető. Hát erre nagyon kíváncsi leszek, ugye, hogy ez mondjuk az autóiparban, hogy az autóiparban ez hogy tud működni. Mindemellett nyilván ezt én is látom naponta erre példákat, hogy végül a nagy olcsósításnak általában sírása a vége. Meglátjuk, mert végeredményben a piacon azért az ár az egy fontos tényező. Igen, ezt én is azt gondolom, hogy azért erre nem fogunk tudni átállni egyről a kettőre. Tehát, hogy ezt mondhatjuk, hogy könnyen le lehet írni szabványban, a papír sok mindent elbír, de hogy tényleg egy gondolatbeli változtatás kell majd a szervezeteknek is, hogy ez majd mennyi időn belül valósul meg, vagy megvalósul egyáltalán, ez majd még a jövőnek a kérdése lesz. Reméljük, hogy megvalósul, ugye ezt őszintén, mint QFD Group is reméljük, hogy a mi vevőinknél, vagy leendő vevőinknél is a minőség előtérbe kerül az árral szemben. Legyen így. Ha megtörténik a várt esemény, és tényleg megjelenik végül a szabvány szeptemberben, akkor hogyan készülünk erre a képzésekkel? Ugye mi itt a QFD-nél mi már nagyon készülünk erre. Ugye eleve a 2026-os év az abszolút arról szól, hogy nem csak a 9001-es szabvány, hanem rengeteg más is az idén jelenik meg, az idén módosulnak. Úgyhogy mi erre már előre készülünk, ugye több konferencián is részt vettünk, ugye a draft verziót is ugye már ismerjük, és kezeljük ezeket, vagy kezeljük ezt a szabványt, úgyhogy mi nagyon készülünk az új tréningekkel, ugye lesz szabványismertetés is, ugye eddig is volt auditorképzésünk is, úgyhogy ebben a témában is fordulhatnak hozzánk a partnereink,
úgyhogy azt ajánljuk egyelőre, mivel hogy ugye a szeptember az még csak egy ígért időpontunk, hogy mindenkit arra szeretnénk kérni, hogy szeptember környékén már figyeljék a social media felületeinket, illetve a honlapunkon is lesznek elérhető információk, hogy mikortól lesznek elérhetőek az új tréningek. Úgyhogy mindenkit várunk szeretettel a képzéseinkre. Köszönöm, Kriszta. Én is köszönöm. Köszönjük szépen a figyelmet. QFD Group. Your competence is our mission. Follow for more.